Köszöntöm a kedves nézőket! Érd-Fehérvár KC rangadó a magyar bajnokságból. Amint láthatjuk, megkezdődött a hazai játékosok bemutatása is. Szára Vukcevic végre a pályán. Nagyon hiányzott a játéka is. Az a fajta játék, amit ő képvisel. Szekeres Klára, Janori Kinga, Kisfaludi Anett, az ország egyik legjobb beállósa most már, ezt bátran kijelenthetjük. Klivinyi Kinga pedig, a csapat egyértelmű sztárjátékosa, már bacsozik a lányokkal. Pálos Bognár Barbara ugye nyáron ment férjhez, szintén kézilabdázó férjhez, Pálos Gáborhoz. Szinyáté nyár talán egyik legnagyobb igazolása a magyar bajnokságban, és érkeznek továbbra is Kosztyukova, Katarina Kripez, aki azt gondolom az elmúlt hetekben messze az egyik legjobbja az Érdnek, maximálisan megérte leigazolni, hihetetlen képességű játékos, és nagyon tökéletesen illeszkedett be a csapatba. Most pedig már Oguntoje Viktória bacsizik, és végül, de nem utolsó sorban pedig 95-esen Nick Viktória, és nagy taps jár a csapat vezetőedzőjének, Szabó Edinának is. Hiszen remekül rakt össze ezt a csapatot az elmúlt években, rengeteg munka van benne, és most már tényleg lehet látni, hogy hova is tart ez a csapat, és nagyon büszke lehet Érd erre a kézzel a csapatra. Halljuk a csajok fogadkozását, két játék közöttünk egyébként Medve Róbert és Nagy László, őket láthatjuk most a kezdőkörben is. Megvan a kötelező pacsizás. Vendégek ugye Fehérvár KC, mint elmondtam, Bakó Botondal az élen, ő vezeti a fehérvári lányokat, akikkel az elmúlt években jó pár óriási csatát vívtunk. De hát azért hál' Istennek többnyire sikeresen vívtuk meg ezeket a küzdelmeket. És meg volt a kötelező csatakiáltás. Nálunk már lehet látni nagyjából a kezdőt, Kripez, hogy nézzem, Janurik kezd a kapuban, Kovács Anna, Sáclő. Ők lesznek tehát a kezdőink, Livinyi Kinga érkezik még, és Kisfaludi Anett. Így állunk majd tehát föl a kezdéshez. Kazai 34-essel most a labda az ő kezében, ugye balszélső volt már Bakó Botond kezei alatt Debrecenben is. Ő volt az egyik felfedezője Kazainak, és meg elég fiatalon 2009-ben bedobta már az NB1-be, és akkor kezdett egyre jobban játszani Kazai, és akkor elkezdődött a mérkőzés. 0-0 tehát az állás, akkor az első fehérvári támadást. Bogoszávjevic most a labdával, Hajdu Csenge. Bogoszávjevic megindul, fölteszi, nem lövi most el a fehérvári átlövő, próbálja bejátszani a beállónak. Egyelőre még ez csak egy szóbeli figyelmeztetés Szinyáténak, nagyon keményen állította meg most ezt a fehérvári próbálkozás Szinyáté. Elindul megint a figura. Bogoszávjevic, Hajdu. Elindul ő is keresztbe, nézzük, meglövetik-e. Próbálják és belefújnak a játékvezetők. Egyelőre azt kell mondanom, nagyon masszívan állunk benne a hatoson. Újra indul a játék. Bogoszávjevic, Lackovics. És megvan az első védés Januriknál. Mutatja, hogy egyébként is már szabálytalanság volt, tehát nincsen védés egyelőre. Hivatalosan Kovács Anna indulna meg. Ez megérne egy sárgát. Meg is ér a sárga lapot. Sárga lapot kapott a
vagy hallhattuk a hangos bemondótól, Kazalanita kapta a sárga lapot. Pálos Bognár irányít, Krivinyi, Kovács Anna. Ez a belső hármasunk, elindul a figura. Jön föl Kovács, tempóból próbálja megverni az emberét, Krivinyi megmenti még. Sácsul a labdával, most Krivinyi, Pálos Bognár visszaadja Krivinyinek. Elindul Pálos Bognár, leadja szépen a szélre, és egy nagyon nagy vérés a vendége kapusától is. Kis Éva. Maradt tehát a 0-0, Bogoszágyő is próbálkozik Szinyáté mellett. És Szinyáté kap sárga lapot ezért a megmozdulásért. Harmadik perc felénél járunk. Hangulatra azt gondolom nem lehet panasz itt az Érd Arénában, ahogy megszokhattuk már. Lelkes közönség. És egy óriási Janurik vérés! Nagyon kellett most ez a vérés, nézzük mi ezt kezd Krivinyi labdával. Szinyáté, Krivinyi kicsit hosszan kapja, de Kovács megmenti. Kisoldi küzd most benne a falban. Kripez, Kovács és Pálos Bognár a labda útja. Továbbra sincs gól, a negyedik perc kezdődött meg. Kovács fölkészíti, Krivinyi bejátsza, szabálytalanság. Remekül csinálja a helyet egyébként Kisfaludi. És Kovács mellé durrantja. Kisélyat teszi föl, nagyon-nagyon rohanás most. Szerencsére rossz a passz. Vetődik a labdára Hajdú Csenge. Nem biztos, hogy teljesen szabályos volt ez a megmozdulás, de a játék közöttük indik, hogy tovább. Felállhat tehát a Fehérvár ismét. Bogoszávjevics, Hajdú. Vannak most ott egy súlypontot végezvén, és mégis csinálják. Hajdú Csenge szerzi a mérkőzés első gólját. Újra mi támadunk. Pálos Bognár, Kovács. Jön Krivinyi. Fölkészíti Kovácsnak. Nem, első szándékból nem lövi el, próbálja tovább tenni. Most megint jöhet a Fehérvár. Ez nálam belemenés a játékvezetőknél is, hál' Istennek. Továbbra is 0-1. Nagyon jól védekezik mind a két csapat. És a nézők is belekezdenek a buzdításba. Ebben a helyzetben azt gondolom, ez teljesen normális. Nézzük Sácsült, Krivinyi. Kripez a szélről, Kis Éva! Eddig 2-0 Kis Évának. Remekel a magyar válogatott hálóőre. Ugye ő is korábbi Bakó tanítvány. Debrecenben volt a játékosa Bakó Botonnak, Kis Éva. Bogoszávjevics Szinyáté próbálja megállítani a fehérvári támadást, de ez sikerrel járt és a Pacsi Krivinyitől. Ismét kezdi a támadás építést a vendégcsapat, a Fehérvár KC. Lépés gyanúsan Hajdú, most le a szélre. Kazai. Lövőcsel, nem mozdul el senki, megint Kazai nullszögből, belövi Kazai! Ráesik Janurikra. Reméljük nincsen semmi probléma. Kazai Anita a második fehérvári gólszerzője. Hetedik perc elején járunk. Vezetnek a vendégek 2-0-ra. Egy Hajdú és egy Kazai góla, nézzük, Sácsült megindul. Elég keményen megrángatták ott középen.
Bogoszlávjev is lehet látni, hogy nem csak támadásban, de védekezésben is vezéregyénisége ennek Fehérvárnak, ez pedig egy 7 méteres, és pluszban még egy 2 perc, örül is Pálos Bognár, remekül csinálta a Bogi. Áll az óra, és 2 perces kiállítás Horváth Bernadettnek, hogy ő szintén ugyanannak a generációnak a tagja, mint Oguntuje vagy Janurik, hogy a 2009-es hazai rendezési junior EB-n robbantak be a köztudatba. És Kiséva ezt is megfogja! Egyelőre Kiséva megbabonázza a lövőinket. Ez már a harmadik bravúrja a válogatott hálaőrnek. Remekül csinálja egyelőre a védést. De most még másfél percig emberelőnyben vagyunk. Bogoszlávjevics, Lackovics, elindul keresztbe, Hajdu Csenge, megint Bogoszlávjevics, látszik, hogy nagyon leviszi a súlypontját, és próbálkozik azzal, hogy minél inkább mélyebbről kezdje meg a mozdulatot. Az érnek azért nagyon erős belső négyes védője, védő sora, ezért bárkit meglövetni ott elég merész, lehet látni most is, hogy mennyire keményen állnak össze, Sácsú segítedve. Nagyon-nagyon jól védekezünk eddig. Gyönyörű Janurik védés, ez most nagyon kellett. Ez most nagyon kellett. Januriknak is ez már a második parádéja ezen a mérkőzésen. Gyönyörű paszla a szélre, Sácsú Nadin, Kiséva! Egyelőre nem tudunk mit kezdeni Kisévával. Ő az egyetlen gátja annak, hogy gólt szerezzünk. És egyelőre lehet látni, hogy nagyon-nagyon képben van. Lackovics leüti, Hajdu Csengét üldözi Sácsú. Nagyon szépen csinálta. Sácsú egyébként most már a második szezonját kezdte meg az érd játékosaként. Jövő egyértelműen az övé bal szélső poszton. Szinyáti tanári módon oldotta most meg ezt a helyzetet. A virók igaz másképp látták. Közben lejárt a 2 perces kiállítás. Horváth ismét a pályán. Lackovics Szinyáti mellett. Nincs meg a labda, Januri keresi az indulási lehetőséget. Szinyáté hozza bal kettőben, középen Klivinynek. Gyerünk Kinga mellé! Nagyon keményen játszunk. Legyen lehet mondani, hogy a Fehérvár is eddig kicsit talán több szerencséje volt a fehérváriaknak. Próbálják lehet látni, lassítani a játékot. Nézzük akkor most ott középen mihez kezdenek. Lackovics meglövi, gyönyörű a blokk! Jár is a pacsi! Kisrudi, Szinyáti és Kovácsana mellett azért elég nehéz a kapura lövés. Próbálkozik megint bőszen a Fehérvár. Lackovics ismét, Hajdu, Bogoszlávjevics meglövi, visszarántja, 3-0. Bogoszlávjevics első gólja. Rajta kívül még Hajdu és Kazai lőtt gólt fehérvári részről. Na most újabb 7 méteres megint Bognár harcolja ki. És jön Kripez. Előbb ugye nem ment Klivinynek. Nézzük, Kripeznek megye. Kiséva kitáncol. És megvan végre az első gólunk, Katarina Kripez szerzi meg, ezzel 1-3, és reméljük, hogy beindul a henger. Nagyon szépen kivárta, hogy hogyan mozdul el Kiséva. Úgy lőtt el.
Horváth a labdával, próbálja adni Lackovicsnak, tovább teszi Bogoszávjevics le a jobb szélre, ott nem lesz hely, ott nincsen hely, terelik őket továbbra is befelé, Hajdú Csenge mellé! Továbbra is remekül védekezünk, és eddig a Fehérvár csak azért vezet, mert Horváth Éva, vagy Kis Éva fantasztikus formában van. Megvan a Szinyáté Pálos Bognár csere. Lesz szélre, Kripez! Szélről eddig háromból semmi. Mondhatjuk úgy is, hogy kísérőjának 3-0. Pálos Bognár. Klivinyi. Jaj, de szép játék! Kis Éva! Gyönyörűen oldották meg megint a helyzetet a csajok, de megint csak Kis Éva. Most le a szélre. Nem volt, nem érvényes a gól, marad a 3-1. És lemaradt egy ember. Szinyáté jön lendületből. Kiütik a kezéből. Így visszaér az, az egy ember, Csáki Viktória, ő is egyébként volt Bakó tanítvány, szintén Debrecenben, és 12 és fél perc után dönt úgy Szabó Edina, hogy időt kér. Lehet látni, hogy magyarázza a lányoknak, mit kell másképp csinálni. 12 és fél perc alatt a három kapott gól, az fantasztikus teljesítmény. De egyelőre két meccsnyire bevaló bravúrt mutatott be Kis Éva. Egyelőre ő a gátja a támadásainknak. Nézzük az időkérés, kire milyen hatással van. És annyi személyi változás van támadásban. Bejött Kosztyukova, és bejött Szinyáté. Kripesz helyett tehát Kosztyukova. Ballövőben pedig Klivinyi helyén Szinyáté szerepel. Na nézzük a támadás mennyiben lesz most másabb. Jön fül Kosztyukova, Kovács Anna a Szinyátét meg akarjuk lövetni. Megy tovább a labda. És hiába szerzi meg Kazai. Labda marad nálunk szabálytalanság miatt. Megint belül indul a játék. Pálos Bognár, aj, mekkora játék és mellé! Áj, és lemarad Bogesz. És a sárga lap Hajdú Csengének. Gólya mellé most már begyűjt egy sárgát is. Reméljük, hogy Pálos Bognár Barbarának semmilyen komolyabb baja nincsen. Szenzációsan küldt el az egész védelmet. Csak látszik a végén már annyira helyezni akarta ő is, hogy mellé pattant. Jár is a taps. Pálos Bognár Barbarának. Egyébként ő is debreceni volt. Annó abban a nagyon erős Debrecenben, amiről már meséltem, vagy beszéltem. Ők az a 2009-10-es időszakban rendre, az istéremért küzdöttek a Győrrel. Inkább kevesebb, mint több sikerrel. Ott is akkor Bakó Boton volt az edző. Ha nézzük, akkor Horváth után most Bogoszávjevics meglövi. 4-1. Nézzük Schatzelt. Zseniális játékos.
Sácsony Nádin tényleg ő lesz a jövő, talán azt mondani meghatározó magyar balszélsője. És érkezik Vukcevic, ugye sérülésre bajlódott a szezon legelején. Az ő fanatizmusa, győzni akarása az rendkívül fontos. Nagyon jó, hogy visszatért. Na most Szinyáté! Na végre! 4-2! Szinyáté lövi meg a mai első gólját, reméljük még sok követi a 15. percben. Nagyon nagy szükség van erre is, az ő gólyaira. Nem csak védekezésben oszlop a csapatunknak, hanem támadásban is egyre inkább, és szabálytalan zárás miatt megint miénk a labda. 4 óra játék után, tehát 4-2 a Fehérvárnak. És befejezem a gondolatmenetet, tehát a támadásban is egyre inkább kezd beilleszkedni Mariana Szinyáté. Fizikai adottságai megvannak, hogy magas szinten üzze ezt a játékot. Kazait figyelmeztetik a játékvezetők. Nagy László, hogy ezt nem kéne folytatni. Bognár Bódinak magas a labda. Lökött rajta egyet Hajdú Csenge. Na nézzük akkor. Pálos Bognár, gyönyörűen megint egyedül! Nagyon él! Pálos Bognár. Passzív játéknál Szinyáté fölé. Marad a 4-2. S támad ismételten a Fehérvár. Csáki, Hajdú, Horváth Bernadett. Egyőre most kimarad irányítani Bogoszávjevic. Elkezdődik a figura. Kicsit lassú volt most a passz a légióstól. Be középen Mayernek. Hát azért őt megtartani, azt gondolom, hogy eléggé emberes feladat bárkinek is. Hiszen nagyon mélyen van a súlypontja, és ez a nagyon rutinos beállósról van szó. Szinyáté küzd most vele, és egy nagy lövés Hajdú Csenge. 5-2, ismét 3 gólral vezet ezzel a Fehérvár. Hajdú Csenge egyébként korábban többnyire a brutális védekezéséről volt híres, közben Bogoszávjevics is kap egy sárgát. Az utóbbi években, amikor még norvég mestere volt a Fehérvárnak, akkor kezdett el kibontakozni inkább támadásban is. Kovács! Jaj, de szép volt! Ez az Anna! Nagyon-nagyon kellenek a Kovács gólok is! 5-3! Kovács is megcsinálta azt, amit megtud. Gyönyörűen lőtte most ki a sarkot. Bogoszávjevics Mayernek. Ez így büntető lenne, de nem az. Vukcevic kap sárga lapot, ami 9-esünk. Egyébként az előző sárgalappal elfogytak a sárgalapok a fehérvári részről, hiszen az ott a harmadik, nem tudom, már 2 percekkel jutalmazhatják a hasonló megmozdulásokat a játékvezetők. Bogoszávjevics, Kazai, tovább teszi ismét csak Bogoszávjevics, Hajdú Csenge, nagyon jól megy neki a Fehérvárból, fantasztikus lövőcsel, Hajdú Csenge bejátszaná! Salamoni ítélet. Újra kezdi a támadás építést, passzívan most már, el kell lőni, Hajdú,
Jaj, ide szépen blokkolt Szinyáté! Nagyon kellett ez most megint a francia légióstól. Kovács! Ajj! Jövünk vissza! 5-4! Egymás után két Kovács gól. És ismét ott lélegünk a Fehérvár nyakán. Kovács ezzel két gólos. Közben új irányító, Becséri Kitti, Fehérvár csapatánál. Ugye ő alapvetően bal szélsőt játszott, és a főleg az idei szezontól kezdte el Bakó Botond támadásban is játszott, irányító poszton Becséri Kittit, és időt is kér. Bakó Botond, gondolja, rendezni kell a sorokat, hiszen az elmúlt percek azért masszívan amilyeink voltak. Az elmúlt 3 percben 2-0 ide, két Kovács gollal. Úgy érzi most Bakó Botond, tehát, hogy rendet kell tenni a fejekben. És a sajátságos stílusával magyarázza a lányainak, hogy szerintem itt kéne másképp csinálni, jobban menjen a gépezet az érd ellen. Szabó Adrián pedig biztos, hogy valami jel már nyugodtabb pillanatként mondhatja, hiszen kezd összeállni a támadójáték is. Nem félünk már annyira a kisévától. Az első negyed órában gyakorlatilag megbabonázott minket. Szeddig 6 olyan vídése volt. Bárki elfogadna. Közben nálunk csere a kapuban. Oguntoja Viktória érkezett Januri Kinga helyére. Kinga fúj egyet itt az utolsó 10 percben az első félidőben, hiszen most kezdődik el rögtön. Nézzük, Hajdu föladja a Kazai, nem meri ellőni, és megvan a labda! Pálos Bognár, nézzük a lerohanást, nagyon vigyázott most a Fehérvár, hogy ne tudjuk őket lerohanni. Jelzi, Szinyáté lejött a cipője, és meg kéne állítani az órát. Medve sportárs másképp látja. Kosztyukova belemegy. Marad az 5-4 a Fehérvárnak. Utolsó 10 perc az első fél időben. Becséri. Hajdu. Bejátszaná. Óriási meccs ez egyébként, amit Szinyáté vív Mayerrel. Mayer azt gondolom a magyar bajnokságban emberére akart, nem nagyon szokták őt azért így megállítani. Szinyáti elképesztő munkát végez el védelemben is egyelőre. Becséri, Hajdu, fölmenne lőni, de csak csel a vége Kazai. Becséri, jön a figura, és Becséri pedig test mellett ellövi. Ezzel 6-4. Becséri Kitti első gólja a mai mérkőzésen. Kosztyukova, Pálos Bognár, Szinyáté és Sacl ez a labda útja most a támadásunknál. Nézzük, mire megyünk vele. Szinyáté középen adja, adná a labdát Kovácsnak, és végül szabálytalanság miatt kifelé ítérnek a játékvezetők. Bogoszávjevicssal szemben követette szabálytalanságot, a játékvezető szerint valamelyik érdi játékos. Horváth irányít, Becséri kimegy a bal lövőbe, Hajdu Csenge jobb lövő. És Kazai és Csáki a két szélső. És mondanom sem kell, Mayerben küzd, most Szekeressel és Szinyátéval. Hát azért neki se lesz, fogalmazzunk úgy, könnyű az élete. A magyar bajnokság két kiemelkedően jó belső védője, ez a, és nagyon jó páros is. Ez a Szinyáté Szekeres három páros, közben Kazai lövi el. 7-4. Kazai második gólja ez a meccsen. Látszik is, hogy nem nagyon mernek ott középen próbálkozni a fehérváriak.
Szinyáté fölé. Becséri a labdával, próbál tempót váltani. Hajdu Csenge bemegy középre. És remekül lépett oda Vukcevic. Hét és fél perc még az első félidőből. Szép lassan építkezik most a Fehérvár. Látszik, hogy törekednek arra, hogy lassítsák a játékot. Becséri egyébként nagyon gyors távú játékos, azért is küldik be a középre, gondolom, hogy sok zavart keltsen. Gyors irányváltásaival és alsó cseleivel, lövéseivel. Kazai, Becséri, tovább teszi. Bogoszávjevics, passzívot mutatnak a játékvezetők. Csáki, tovább teszi Becséri, ez is benn van! Becséri Kitti eddig a nyerőcsére Fehérvári oldalon. Nagyon jól érzékkel nyúlt hozzá Bakó Botond, hiszen az elmúlt két gólját, mert a két gólját az 5-4-es állás utáni 8-4-es állás kialakulásában szerezte. Pálos Bognár, rossz a labda kifelé. Nézzük Májert, hát azért nem fut le senkit sem, nézzük Csákit. Szinyáté beugrik elé, 7 méteres. Véleményes helyzet. Az új bírói protokoll ilyen helyzetben általában többnyire a védőjátékost védi. Ha felveszi minimálisan is a védő pozíciót, akkor már este 90%-ában kifelé ítélnek a játékvezetők. Grignye van állunk a kapuban, és Bogoszávjevics a labdával a kezében. Gyerünk, Szveti! És egy nagyon, fogalmazunk, hogy pofátlan megoldás Bogoszávjevics-től. Minden mellett, hogy zseniális is volt. 9-4 ezzel az állás. Ez a 25. percben történik. Pálos Bognár, Kovács. Pálos Bognár elindul egymaga. Kovácsok meglövik! Meglökik, de a gól érvényes. Nagyon kellett most ez a Kovács Anna gól. 9-5. Kovács ezzel a legeredményesebb hazai játékos a maga három góljával. Bogoszávjevics felugrik, lepattintja, tovább a játék a szélre, Kazai mellé! Ismétben van Janurik. Fújt egyet. Nézzük, Pálos Bognár teszi tovább. Szabálytalanságot ítélnek a játékvezetők. Vukcevic adja most a labdát Pálos Bognárnak. Szinyáté. Indul a figura a jobb szélről. Na végre! Ez már nagyon kellett! Katarina Kripes! Ezzel már az állás. Kripes megszerzi első gólját, második gólját, ugye 7 méteresből már szerzett egyet. Nagyon-nagyon kellett ez most. Egy nagy pofon lehetett ott, lemaradt az egyik fehérvári játékos. Bakó Botond is hangosan jelzi. Lackovics maradt a földön. Reméljük, nincsen nagyobb baj. Sosem jó ilyet látni. Pálos Bognár megy oda. Ha valaki tudja, milyen egy csúnya sérülés, hiszen egy nagyon csúnya térsérülése volt, de hála jó Istennek teljesen felépült, és egyre inkább már ugyanazt a fajta minőségű és mennyiségű játékot hozza, amiatt korábban nagyon lehetett őt szeretni.
Itt nagyon-nagyon irányító Pálos Bognár. Egyébként a férje, Pálos Gábor szerepelt a magyar válogatottban is, még bal szélsőként. És jár is a nagy taps, közben Lackovicsnak. Integet neki Botont, hogy Bakó Botont, hogy jön le cserére. Érkezik helyette Hajdú Csenge. Még Mocsai Lajos regnálásának a legelején volt Pálos Gábor egyébként. Bal szélső a magyar válogatottban. Playerben játszott nagyon sokáig. Na de akkor vissza a mostani mérkőzéshez. Szinyáti, Pálos Bognár, Kovács Anna szokásos útja a labdának itt az első fél időben. Kovács nagyon masszívan indul, nagyon nagy bejátszás, Vukcevic! 9-7! 9-7 ezzel telt az állás a 27. percben. Szara Vukcevic is megszerzi első gólját. Gyönyörűen bontotta most meg a belső hármast a hazai csapat. Remekül csinálták. Májer kezéből kipereg a labda. Becséri megindul egymaga, és Becséri befejezi. 7-10. Mondom, hogy egyelőre Becséri Kitti a mai meccsen Bakó Botond nyerő cseréje. Szintén három gólos, mint Bogoszavjevics, vagy nálunk Kovács Anna, Pálos Bognár, Szinyáté, Kovács, gyönyörű! Nagyon kellett ez Anna, 4 gólos ezzel már Kovács Anna. 10-8. Érkezik a helyre védekezésben Szekeres Klára. Kazai Becséri is közben itt a hajrára, de egyébként sem csendes. Hazai nézősereg, szurkolók egyre inkább elkezdenek szurkolni, egyre hangosabban. Bogoszavjevics betenni Horvátnak. Nincsen 7 méteres, bármennyire is szerette volna Horvát, de azért Szekeres kap egy sárgát. Ezzel elfogytak a mi sárgáink is, megvan a harmadik ezen a mérkőzésen. Horvát, Szöbet Májer teljesen kín, visszaadja, Horvát megindulna, visz magával két embert. Lemaradt Horvát is. Hozzá is érkezik az orvosi segítség. Másfél perc még az első fél időből. 18-ra vezet a Fejérvár KC-t az Érd Arénában. A legeredményesebb a mezőnyben egyébként, ami Kovács Annánk. Rajta kívül nálunk Krüpesz duplázott még, és Szinyatinak van egy gólja, valamint Vukcevicsnek. Az ellenfélnél pedig Bogoszavjevics és Becséri is 3-3 gólos. Hajdú Csenge 2, és Kazajanita is 2 gólos. Horváth a talpon. Nézzük, kinek fog jobban sikerülni itt a hajrá. Bogoszavjevics megindul a csel után, tovább teszi a labdát, Szekeres mellett azért nem könnyű az élet támadóként. Becséri indulna meg, Szekeres állítja meg. Jár is a pacsi Vukcevics-től. Szekeres azért nem véletlenül az egyik legjobb első védő Magyarországon. Ismételten áll a játék. Kétszer takarította el onnan középről Becsérit Szekeres.
Nézzük Bogoszávjevicset. Kapufa! És a miénk a labda! Egy percen belül vagyunk. Kripes szerzi meg a kipattanót. És szerencsénk van. Ez már járt, mert ahányszor bal szerencsénk volt a mérkőzés első negyed órájában Kisével szemben. Ez már járt. Pálos Bognár. Szinyáté. Pálos Bognár szedi össze. Kripes küzdene meg a szélen Becsérivel. 20 másodperc még az első fél időből. Két gólos vendégvezetés. Pálos Bognár, Szinyáté, nagyon megrángatják. 10 másodpercen belül vagyunk, Szinyáté megugrik, ott a gól, nagyon kellett, Mariana Szinyáté! És ezzel lesz vége a mérkőzésnek, a mérkőzés első félidejének 10-9 a Fehérvárnak, de azt gondolom, hogy egyre inkább lehet látni, hogy kicsit beragadt kezdés után, nincsen okunk a szégyenkezni, valóra remekül visszajöttünk a meccsbe, és nagyon-nagyon jól játszunk. Úgyhogy rövidesen jövünk vissza a második félidővel. Egyelőre Kovács Anna a legjobb gólszerzőnk. A félidő tehát, illetve Fehérvár KC 9-10. Hamarosan jövünk a második félidővel. Ismételten köszöntöm a kedves nézőket, írt Fehérvár KC. A fél időben, tehát 10-9 a vendégeknek. Jön tehát a második játékrész. Sácsül, Szinyáté, Pálos Bognár, Kovács, Kripes és Vukcsevics beálló vonak, a Juan pedig Januri Kinga. Nézzük az első támadásunk, Vukcsevics hozza ki. Nagyon figyeltek most Szinyátéra. Kovács beteszi, szabálytalanság miatt fújnak a játékvezetők. Nézzük akkor megint, hogy indul a figura. Szélről Schatzl! Gyönyörűen csinált a Schatzl Narin, egyenlítünk 10-10! Nagyon kellett ez most. Ez a Schatzl gól sokkal jobban indul, így mindjárt nyitásképpen a második játékrész. Nézzük Májert, óriási vérés Januriktól! Nagyon-nagyon kellett most megint, nem hiába örül ennyire Janurik. Nézzük Kovács Annát, ez 7 méteres és először vezethetünk a mérkőzésen. Jön Kripes, ugye az első hetesét belőtte, vele szemben Kiséva. Nézzük, mi lesz ebből. Megvan, vezetünk! Katarina Kripes! A 33-as számú idén igazult légiósunknak köszönhetően szerezzük meg a vezetést először a mai mérkőzésen. Egyelőre úgy néz ki, a Fehérvár az öltözőben maradt. Becséri ejti el, Hajdu Csenge gyűjti be, ki is lép Kovács azonnal Bogoszávjevicsre. Gyönyörű a blokk, ismételten Szinyáté. Védekezésben egészen emberfeletti munkát végez a francia légiós. Ugye a nyár egyik bomba meglepetése volt az ő leigazolása itt Magyarországon, hiszen a Győrön kívül ilyen kaliberű játékosokat azért nagyon ritkán sikerül ide csábítani a magyar bajnokságba, és Mayer fordul be, és szerzi meg a Fehérvár első gólját a második játékrészben. Ezzel 11-11 az állás. Mayer Szabina tehát a gólszerző. Első gólya ezen a meccsen, de ismételten mi támadunk. Kovács, Pálos Bognár, Szinyáté, szokásos belső hármas. Itt a meccs elején Kripes rántaná meg a szélén, Kovács leszedik a levegőből, Bogoszávjevics az elkövető. Támadunk tovább,
11-14-nél. Meccs az mindenben hozza azt, amire számíthattunk. Óriási izgalmak, hatalmas küzdelem, és egy újabb Sacő gól! Sacő Marin! 12-11! A második félidő negyedik percében második gólját szerzi ezzel Sacő Marin. Ugye az ő képessége is senki soha nem vitatta, de hát ő is még borzalmasan fiatal, mint ahogy el lehet mondani az érv, amellett, hogy az egyik legeredményesebb és legjobb magyar csapat. Az egyik legfiatalabb is, úgyhogy hatalmas jövőkép van kialakulóban itt érdem, vagy hát meg is élhetjük, és meg is élhettük az elmúlt szezonokban és többször. És egyszerűen az, hogy milyen szépen építkezünk így érdem. Azt gondolom, sokan megérjetnék, hogy passzív, becséri, küszkörik. Össze kell állniuk a fehérváriaknak. Hát Szinyáté fölött elég nehéz lenne bármit csinálni. Nézzük, Kazai! Oly, mekkora gólt lőtt Kazai Anita! Óriásit ugrott. Fantasztikus rugók voltak a lábában Kazainak. 12-12, de Sácula szérről. Salamoni döntés ismét. Kazainak egyébként ez már a harmadik gólja a meccsen. Úgyhogy ő is belépett a három gólósok táborába a fehérvári csapatnál. Ugye Becséri és Bogoszávjevics a másik két három gólos. És közben pedig labdacsere. Vukcevics adja a labdát Pálos Bognárnak, Szinyáté, Kovács. Kripez, járatjuk most szépen körbe a labdát, Horváth kiugrál halászni, tehát nem egy kimondott hatos falat védekezik most a Fehérvár. Kazai blokkol, közben pedig egyébként csere történt a vendége kapujában. Érkezett 91-es számmal Natasha Sárkó. Pálos Bognár engedi el. 12-12-nél. Becséri hozza most középen. És megvan Januriknál a labda! Janurik Kinga újabb nagy védése. Nagyon-nagyon kellett már neki, ez pedig elég csúnya szabálytalanság volt Bogoszávjevics-től. Nagyon keményen játszik. És a pályán Klivinyi Kinga. Gyerünk Kinga! Mutasd meg, hogy mit tudsz, mi van benned. Kovács visszahúzza, nem gól. És végül visszafújják a játékvezetők szabálytalanság okán. Kripez, Pálos Bognár, gyönyörű testcsel! És lépés miatt fújják vissza. Hát, na mindegy. 12-12. Befutóra Csáki. Ismét vezet a Fehérvár. 13-12. Csáki Viktória első gólja ezen a mérkőzésen. Nézzük Klivinyit, Sácő! Sárkó hiába vét kiállítás. Lökésért Horváth Bernadett mehet a kispadra. Neki már a második kiállítása ezen a meccsen. És 7 méteres. Kripez a labdával, és ilyen kiséva Sárkó helyére. Meglátjuk, hogy csak a 7-es erejéig-e, vagy egyébként is. Kripez és Kis. Kripez! 13-13! Katarina Kripez negyedik gólja. A 7 métereseket nagyon magabiztosan lövi a légiósunk.
az is nagyon kell. És a rövid oldalról cserjük egyelőre vérekezés támadásban Szinyátét és Klivinyit. Ember hátrányban most, tehát a Fehérvár, ne felejtsük el, nincsen fönn beállójuk. Hajdú, Bogoszávijevics, Hajdú csenge, futtából 14-13. Hajdú csenge nagyon él ezen a mai mérkőzésen, ez már a harmadik gólja neki is. De most mi egyenlítünk Sácsonládén. Ő is borzalmasan kell, és nagyon szükségünk van rá. Ezzel a meccsen neki is így legalább így menjen, hiszen három góros már a második játék részben, rajta kívül csak Katarina Kripez szerzett két 7 méteres gólt, tehát összes akciógólunkat a második játék részben eddig Sácsonládén szerezte. Támad a Fehérvár, Csáki, Bogoszávijevics, Hajdú, nem kéne hagyni lőni. Hát, kifelé, belemenésért, igaz, csak utólag fújták meg, nézzük, Klivinyi megindul, egymaga visszarántják, nagyon csúnya szabálytalanság. 2 perc, Bakó Botondot méltatlankodik a pálya szélén, Csáki Viktória pedig meglátogatja a büntetőpadot. Klivinyi Kinga a rá jellemző harcosságával ment bele ebbe a helyzetbe, és nem ismert lehetetlent. Vukcevic passza után nézzük most, Sárkó vagy Krüpesz? Krüpesz vagy Sárkó? Krüpesz! Vezetünk! Katarina Krüpesz újabb gólja után 15-14 a második félidő 10. percében. És a kettős ember hátrány után most már csak szimpla ember hátrány van a Fehérvár. És lehet hallani, és a nézők és egyre inkább lovalják bele magukat ebbe a mérkőzésbe. Eddig sem lehetett panasz a hangulatra, de azt gondolom ezek után ez csak még inkább adja magát. Becséri, de nincsen szélső előtte, ez belemenés, így is van. Szinyáté, Pálos Bognár, ő gyorsít a tempón, leteszi a szélre, Klivinyi, Sárkó! Megint egy brutális, nagyon csúnya szabálytalanság ezüttel Májertől. Most Májer megy pihenni egyet a kispadra. Ez maximálisan járt Májer Szabadának, brutális, nagyon csúnya szabálytalanság. Klivinyi Kingát gázolta el Májer Szabina. Pláne úgy, hogy nincsenek is igazán egy súlycsoportban, óriásit kapott Klivinyi. És érkezik majd Kripez elvégezni a 7 méteres, Sárkó lesz megint vele szemben. Amint sikerül szegény Klivinyi Kingát felsegíteni a pályáról. Nagy taps jár Klivinyi Kingának. Az elmúlt másfél percben kiarcolt 2 7 méterest és 2 2 perces kiállítást. Na nézzük Kripeszt! És megejti kis Évát! Ezt a demoralizáló játékot! Kripesznek nem ment a meccs elején kis Évával szemben, most viszont megejti. Na ehhez kell a csibészség, a jó értelemben vett pofátlanság, és hát persze az önbizalom. Az első fél idő legelején 0-3 volt a lőlapja, vagy talán 0-4 is kis Évával szemben. És ilyen magabiztos 7 méteres elvégzések után megcsinál egy majdnem 2 méteres kapussal szemben egy ejtést. Hajdú csenge! Kettős ember hátrányban szerez gólt Hajdú csenge. 3-0-ás roham után, most 16-15, Hajdú csenge szerezte ezt a rendkívül fontos gólt Fehérvárnak. És nincsen gól, azt jelezték a bírók, medve sportárs. Krüpez már lem volt, amikor ellőtte.
Ugye ez is mindig az esetek 99%-ában véleményes. Most már csak szimpla ember hátrányban támad a Fehérvár. Bogoszávjevics remekül segített be a védekezésbe, most Kripez. Nagyon jól megoldják eddig egyelőre Kovácssal azt az oldalt. Hajdu Csenge! És Janurik! Janurik ringa újabb bravúrja! Megvan a csere, bejön Sácl. Fönn van Klivinyi is. Na nézzük akkor, mihez kezdünk ezzel a helyzettel. Mindjárt lejár az ember hátrány. Horváth Bernadett jött most vissza. Mayer helyére, Mayer marad a padon. Eddig nekünk egy darab kettőperces kiállításunk sem volt. Klivinyi lövi ki közben Bogoszávjevicset. Nem szándékosan persze, de azért a labda az embert egy elővéstán eltalálja, azért az, ezt azért bárki megérzi. Pálos Bognár, Kovács. Pálos Bognár, Klivinyi. Középen próbálkozunk, nézzük. Kinga, gyönyörű volt a csel. És Lászére, nagyon nagy játék, Ripez! Ismét kettővel vezetünk, 17-15! Eddig Katarina Kripez a mai meccsembere. A második félidő 13. percében hét gólos ezzel már Katarina Kripez. Támad a Fehérvár. Mayer. Hajdú, nem kéne hagyni, de hagyjuk. Hajdú Csenge újra megzörgeti a hálót. Fehérvár elmúlt három gólját Hajdú Csenge szerezte. Egyelőre ő az, aki még meccsben tartja a Fehérvárt. Öt gólos ezzel Hajdú Csenge. Pálos Bognár, Livinyi. Középen a játék. Nézzük, mi lesz ebből. Remek volt a zárás egyébként. Be tudja ütni, és tovább megy Kovács, akkor ajtó ablak helyzet. Vukcevic takarított középen. Nagyon szép játék megint. Nincsen 7 méteres. Kripeznek ütöttek oda. Lebicek közben. Kovács Anna, reméljük, hogy minél előbb visszatér, hiszen nagyon nagy szükség van az ő góljaira. Klivinyit meglökik a levegőben, és blokkot is lő, de sarokdobás, és marad nálunk a labda. Fönn van Szinyáté. Nézzük, mi hogy fogunk játszani. Nagyon kéri a labdát kérni Vukcevic, és nagyon mérges is, hogy nem jutott el hozzá. Összeállunk Szinyáténak a passzívnál. Kazai volt, aki az előbb ilyenkor blokkolni próbált, és jó a blokk! És becsérinél a labda! Sárkónak most nem volt dolga a Fehérvári a kapujában, 17-16-nál. Az egyenlítésért támadhat a Fehérvár KC. A Fehérvár KC legnagyobb sikerét egyébként mi edzőnkkel, Szabó Edinával érte még el annó Kornexi néven, hogy EHF kupát nyertek a Győrrel szemben. Hajdú Csenge, Janurik! Nem mert neki menni még egyszer Hajdú. Janurik nagyon magabiztos és nagyon stabil teljesítmény nyújt eddig ezen a mai mérkőzésen, közben időkérés. A mérkőzésből már kevesebb, mint negyed óra van hátra. Tehát Janurik az, aki eddig egyelőre a védekezésben adja az alapot, a biztos gerincet a védéseivel és az elvégzett munkájával.
Hát persze mindenki nagyon harcosan és nagyon keményen küzd. De hát ilyen meccsre is számítottunk, milyenre számíthattunk volna egy Fejérvár elleni meccs, az mindig ilyen. Nagyon sok odafigyelést és koncentrációt és hát nagyon nagy harcot igényel lányoktól. Az első fél évvel, amikor Bakó Botond időt kért, akkor utána lett 5-4-ről 9-4 a Fehérvárnak. Akkor is ők vezettek ugye egy góllal, de visszajöttek az időkérés után, és Zsidorban 4-et lőttek. Akkor jött be Becséri, és akkor a 4-ből 2-t ő vállalt, egyébként Bogoszávjevics, egyéb pedig Kozai hatalmas átlövésből. Még emlékeznek a kedves nézők. Becséri, Bogoszávjevics, hajrú, őt lövetik eddig, gyönyörű a feladás, jön befelé, Csáki, és Becséri megy be, 7 méterest ítélnek belül védekezésért. Becséri nagyon-nagyon gyors lábra, ki tavaly esetleg nézett tévében mérkőzéseket, játékkal hasonlít, vagy emlékeztet. A Váciak nagy reménységének a játékára, a Hámori Konszolila játékához. És Grinyeva ismét hetesnél a háló előtt. És másodszor ejti meg őt Bogoszávjevics. Megcsinálja másodjára is Bogoszávjevics az ejtést. 17-17. 17. perc a második játék részben. Egyébként a második fél időben még csak az első gólja Bogoszávjevicsnek. Eddig sikerült őt nagyon hatástalanítani. Támadásoknál lehet látni, sokszor ő az esze, a motorja a Fehérvár játékának, és belefújnak a gólunkba! Szinyáti lövésébe fújnak bele a játékvezetők. Sacl, Szinyáti, Bognár, Barbara, és eznek hetesnek kell lennie. Belül védekezésén így is van. Hajdú Csenge volt, aki belül védekezett. És áll az óra. 9 másodperccel vagyunk. A 17. perc vége előtt megijön Kiséva. Krüpez az előbb megejtette. Krüpez vagy Kiséva? Gyerünk, Katarina! Aj, és nincsen szerencsénk! Krüpez gyönyörűen csinálta, így is csuklóból. De marad a 17-17. Eddig hibátlanul lőtt a heteseket Katarina Krüpez. A legutolsó az elég emlékezetes rész sikerült, amiben ment az ejtést. Az ejtésre gondolok persze. Becséri. Hossza labda Bogoszávjevicsnek. És meg vicceli Bogoszávjevicsot a labda, megáll a Vaxtól. Gyerünk, Klári! Ott is van! De nem, ezt is visszafújják! Ezt is visszafújják a játékvezetők! Áll a bál! Szekeres Klára vágtatott végig a pályán, és lőtte volna első gólját. Megmondom őszintén, hogy több száz látott kézzel a mérkőzés után sem eldönteni, hogy most mit sikerült fújni, és miért nem volt érvényes a gólya Szekeresnek, de az elmúlt 2 percben 2 gólunkba fújtak bele. Ennek ugye Szinyáti, ez pedig már a második ilyen volt. Klivinyi irányít most. Bognár pihen. Klivinyi, Szinyáti, Kovács. Nagyon kéne Anna! Odaért Kiséva, és marad a labda a Fehérvárnál. Kiséva 9. védése ezen a meccsen. És ismét vezethet a Fehérvár. Utoljára 10-9-re még a fél időben vezettek. Azóta többször vezettünk 2 góllal is.
Csáki, Hajdú, Becséri, Csáki, ott a labda Csákinál, és vezet a Fehérvár. Csáki a földön marad, ugye nem is olyan régen még ő osztott ki egy-két nagy pofont, pihent is érte kispadon 2 percet. Reméljük nincsen komolyabb baja Csáki Viktóriának, és csak rosszul esett. Gyors masszírozás, és Csáki ismét harcképes. Sácsül, Klivinyi, Pálos Bognár, Kovács, Kripez, ez most a külső ötös, hatodiknak pedig fönn van továbbra is Saravukcevics. Pálos Bognár, Klivinyi nagyon keményen lecsapott rá Hajdú Csenge, de most besegít oda is. Nagyon kemény most ott középen a játék. Bakó Boton csapatairól elmondható volt mindig, hogy nagyon keményen védekeztek. Klivinyi összefejelt most, ha jól látom, Hajdú Csengével. És időt kért közben Szabó Edina. Amit Klivinyi ezen a meccsen kap, azt még egy-két erős férfi is nehezen viselni, én azt gondolom. 18-17 tehát a Fehérvárnak. Mindjárt kezdődik az utolsó 10 perc, tehát a hajrába lép az összecsapás. Szabó Edina magyaráz lányainak, mit szeretne látni. Ő is egy rendkívül olyan edző, aki képes fanatizálni a játékosait, és még annál is többet tudnak nyújtani, mint amire valójára képesek, hiszen elhiszik azt, amit Edina mond nekik, és nagyon jó hatással van tehát a játékosokra ez a fajta mentalitás. Bejárt az időkérés. Láthattuk Siti Beát is. Kicsivel több mint 10 perc van még hátra, és most az egyenlítésért támadunk. Klivinyi felgyorsít. Odaütöttek neki, miközben passzolt. Pálos Bognár le a szélre, Sácsül, Pálos Bognár viszi tovább, Klivinyi Kinga le a szélre, Kripez elindul befelé, és nincs meg a labda Vukcevicnél. Óriási emberfeletti bravúr lett volna, hogyha meg lesz nála. Jelzi játékvezető, hogy másodon kell elvégezni, és bele a blokkba most Pálos Bognár. Szekeres pedig fenn a pályán, érkezik Kisfrod és védekezni. Fogalmazzuk úgy, hogy az ikertornyok. Nagyon kemény, nagyon jól védekező két emberről van szó. Maier bal kézzel, és Kovácsot ki is állítják. Nem akartam az ördögöt a falra festeni azzal a 4-0-ás rohammal, ami az első félidőben követte Bakó Botond időkérését. De most ezt sikerült lemásolnia a fehérvári lányoknak, hiszen az időkérés óta 4-0-ás rohamot fut a Fehérvár KC. Hajdúvai Bogoszávjevics
Csáki, és végül pedig ezzel a balkezes Maier góllal. Meg kell adni Maier Szabadának, hogy zseniális volt a megmozdulása, hiszen jobbközes játékos révén balkézzel. Közöbben nálunk vészkapusként. Ú, ekkora pofon volt megint, amit szegény Klivinyi Kinga kapott. Ez megint óriási pofon volt. Bogoszavjevics, tehát a kiállított 11-essel. Neki volt már egy sárgája, az első kiállítása. Le is hozza cserekapus játékost Szabó Edina. Nem van Janúrik. Pálos Bognár. Szinyáté helyett le a labda. Sáclőnek a szélről. Áj, és mellé. Belül védekezésért Csákinál jár a 7 méteres. Feljöhetünk egy gólra. Áll az óra. Nézzük, Krüpez vagy Kiséva. És mellé dobja Krüpez. Egymás után 2 7 méterest hagy ki Katarina Krüpez. Ugye a meccs legelején Klivinyi hagyott ki egyet, ez már 3. Ez a végén, ez már végén ez megbosszulhatja magát. Hajducsenge, Becséri, tempóból megy el, lábcs, meg tudja megverni az emberét végül. Kazai, Hajdu, Maier csinálja benne a helyet. Áll az óra. Nagyon bekeményedett a mérkőzés itt a második félidő felére igazán. Nyolc perc még a mérkőzésből. 8 perc nagyon sok mindenre elég. Ezt a valakik, ezt mi magyarok tudjuk. 2 góllal vezet a Fehérvár KC. Most megvan az esélyük arra, hogy ezt növeljék 3-ra. De még onnan is simán nyerhető ez a meccs. Csak el kell hinni, lehet hallani, hogy a szurkolók is odállnak maximálisan a csapat mellé. Becséri, Hajdu, elindul most ő is keresztbe. Maiernek a labda, de szabálytalan zárásért. Megkapjuk a labdát. Maier egyébként tovább vitte azt a játékszert. Nem tudott indítani rendesen Szinyáté. Bakó Botond mutogat közben horvátnak, mit szeretne látni. És közben Kazai ütejét ad a Klivinyinek. Mit kapott már szegény Klivinyi ezen a meccsen. Indul a figura. Szinyáté kapja, mi? Jaj, de szép! Oh! Ez kell tőled, Mariana Szinyáté! Gyönyörű játék után fantasztikus egyéni megmozdulás Szinyátétől. Harmadik gólja a meccsen. De volt egy nagyon fontos lélekromboló bombája az első félő végén. Ami kiállítás lesz, Szekeres. Neki kell leülnie most Szekeres Klárának, az első 2 perces kiállításunk a mai meccsen. Szekeresnek volt egy sárgája is már, és le is járt, le is fogytak a sárgalapjaink, hogy a 3 darabbal már régen. Ember hátrányban vagyunk, egy góllal vezet a Fehérvár, 6,5 perc még. Egyre közeledünk a meccs végéhez. Hajducsenge le a szélre, Csáki! És beejti Csáki.
18-20. A 24. perc vége felé Csáki Viktória megszerzi harmadik gólját. Érkezik Kisfaludi, és megkülönböztetőben Pálos Bognár. Nézzük, Kisfaludi szélről forog, bemegy zárni. Elindul Kovács, 7 méteres belül védekezésért. Kovács kioszta a helyzetből, amit ki lehetett. Na nézzük, ki lövi. A Kripez egymástán kettőt hagyott ki. Pálos Bognár. Nagyon kéne ez most, Bogi. Nagyon kell ez most. Benn is van! Pálos Bognár belövi! 19-20. A 25. perc felénél, 5,5 perc még. Hajdul le a szélre, nem ér bele senki, miénk a labda! Na most visszakaptunk valamit a sorstól, ezen a meccsen, a szerencsétől. Hiszen oly sokszor sújtott minket bal szerencse eddig ezen a meccsen. Jön be vészkapusmezben Pálos Bognár. 15 másodperc még a kiállításból. Kisfaludi megint a játék. Szinyáté elindul egymaga. Tovább teszi Pálos Bognár, Kovács Anna. Ember hátrányban vagyunk alapvetően, tehát nincs fönn kapusunk, és lejárt a kiállítás. Jön is Pálos Bognár, megy bejött a Klivény is. Janúrik is. Nincs gól. Kiséva remekel eddig ezen a meccsen. Bármi is lesz ennek az összecsapásnak a vége. Kisévának vannak zseniális időszakai ezen az összecsapáson. Bogoszávjevics, Hajdú, beindul befelé, Bogoszávjevics, leráz magáról két ember, ne! És megint szekerest. Épp, hogy megúsztuk az előző két perces büntetés, szekerest megint leküldik. Négy percen belül a meccsből. Becséri, Hajdú. Hagyja Becsérinek. Tovább teszi neki. Hajdú. Bogoszávjevics, le a szélre. Kazai, Bogoszávjevics. Becséri. Kisfaludi mellett nem tudott elmenni. Időt kér Bakó Botond. 3,5 perc van hátra a meccsből. Abból több mint másfelet játszunk még ember hátrányban. Nagyon fontos percek jönnek most. Ja, volt, hogy már kettővel is vezettünk, és volt, hogy öttel ment a Fehérvár. Tehát eléggé hullámzó ez a mai meccs ilyen szempontból. De lehet látni, a lányoknak óriási szívük van, és mindent megtesznek azért, hogy begyűjtsék a két pontot. Dobog az érti szív. Már több bronzérmet ért a bajnokságban az elmúlt években. És hát a legnagyobbakkal is felvettük a versenyt. Ugye nem vagyunk könnyű ellenfél a Győrnek. És hát Ferencváros pedig ugye azért már le is győztük. Tehát ilyen szempontból méltó ellenfelé vagyunk a világ elitnek is. Na nézzük, most nagyon kéne egy jó védekezés, vagy egy Janúrik bravúr, vagy bármire legyen nálunk a labda, úgyhogy nem szerez gólt a Fehérvár. Hajdú Csenge, ne hagyjuk lőni, le a szélre, Kazai, jár tovább, Becséri,
elindul a figura, ellövi, és megvan a labda! Januri Kinga megszerzi a labdát! 3 perc van hátra a meccsből! Kripez, Kovács Anna, keresi az embert, le a szélre, Klivinyi, ajj, és kiséva! Már megint kiséva! Ő a nyerő ember eddig ennek a Fehérvárnak! Egyszerűen nem hiszem el! Hát, utolsó 3 percen belül vagyunk. Tiszta zicserben védett ismét kiséva. És megint kezdő a játékát a Fehérvár. Kapott egy nagyot azért Májer, hogy érezze, hogy ott vagyunk mi is. Dadog a labda. Egy passzívot esetleg már, kedves sporttársak. Nem kell passzív, miénk a játékszer! Janurik, Szinyáté! Jön le Janurik, hogy bejöhessen helyette Pálos Bognár. Be is jön. Nézzük, hogy állunk fel. Klivinyi megy be beállóba. Na nézzük, hogy jön ki a figura ebből. 5 másodperc még az ember hátrányból. Szinyáté elindul egymaga. Visszafújják, eddig ez így nekünk tökéletes. 2 percen belül. Jön be Pálos Bognár. Lejárt az ember hátrányunk közben. Kovács! Ez nagyon kellett Kovács Anna. 20-20! Ez most nagyon-nagyon kellett. Kovács Anna első gólja a második félidőben. Hajdú! Bogoszávjevics! Hajdú! Becséri! Egymaga próbál cselcsinálni! Kazai! Teszi tovább! Becséri! Hajdú le a szélre! Csákit nem engedjük be! Nézzük most! Fölé! 1 percen belül vagyunk és fölött a labda! Indít Janurik! Katarina! Katarina Kripez! Vezetünk! Eddig ennek a meccsnek az emberek Katarina Kripez! Na de most lányok, 1/2 perccel kell védekezni! Benn van! Egyelőre ellövi! És egyelőre van még 1/2 percünk! Megszerezni a meccset! Szabó Dene pedig a legjobb kor kér időt! 21-21, utolsó perc a meccsből. Hú! Ez eddig hatalmas meccs. És volt nekünk is egy 5-0-ás szériánk, hiszen 17-19-ről lett 21-21. Legutóbbi Bogoszávjevics góllal. De azt hiszem, akire kilátogatott, annak egy szava nem lehet a meccsre, hiszen annyira izgalmas és annyira érdekes. Minden benne van, ami egy jó kézi meccshez kell. Egy dolog hiányzik még, az érdi győzelem. Erre van most 24 másodpercünk. Kisfaludi, Szinyáté, Klivinyi, Sácső, Kovács és Kripez. Szinyáté elindul, Kovács, Balli! 10 másodpercen belül vagyunk, és nem állítják meg a bírók az órát, és nem lesz meg kínaiból, lejár az idő. 21-21, ezzel a meccs vége. Fehérváriak örülnek, de nem van még egy öröntúli. Na nézzük Szinyátét. Elképesztően magas. Gyerünk rajta a világ szeme, belablokba. Maradta 21-21, ezzel pontot rabol. Erről a Fehérvár. De azt gondolom,
Nagyon büszkék lehetünk így is a lányokra, óriási meccset varázsoltak nekünk ide. Az elmúlt két fél időben. Úgyhogy aki csak teheti, legközelebb jöjjön ki, és a helyszínről buzdítsa a csajokat. Én ilyen végeredménnyel búcsúzom a félidei 10-9-es fehérvári vezetés után, tehát a végeredmény ért Fehérvár 21-21, és Katarina Krüpez volt a mérkőzés legeredményesebb érdi játékosa. Tartsanak legközelebb is velünk itt az RTV-ben. Pécsi Márkot hallották. Viszontlátásra, viszonthallásra. További szép napot kívánok!